Üdvözlöm a érdeklődőket, Takács Jenő vagyok, az Audio Hobby kiállítási helyéről, és szeretném bemutatni, hogy mivel foglalkozunk, és mit szeretünk zeneileg bemutatni a különböző érdeklődőknek. Az erősítés technikának egy olyan ágával foglalkozom, ez az elektroncsöves technika, ami megújítja és új irányba viszi a hangzást. Maguk a készülékek igazából jól működő, bevált darabok, ez az én erősítőmnek, amit én terveztem, amellé teszem. Ezek igazából angol hangfal, a Loader nevű angol cégnek a gyártmánya, és a svájci Stellavox magnetofon, és végül, de nem utolsó sorban a Philips CD100-as lejátszó. Szerbusztok, az Ultimate AV Kft-től vagyok, Szegedi Tibor, és örülünk, hogy itt lehetünk ezen a nagyszerű kiállításon. A Mindár most már 4 évtizede a jó zene szolgálatába, ebből sokat voltunk külföldön, és optimalizáljuk jelenleg az internetes közvetlen zenelejátszást, Tidáról, Qobuzról. Ehhez nagyban segített minket az Esprit francia kábel range, amit nemrég vettünk a szolgálatunkba. Nagyon különleges hangfallal jöttünk a German Physics-től, amelynek a karbon kúpja 180 és 24 000 Hz között sugározza hangváltó nélkül a hangokat. Továbbra a jó internetes zenelejátszás egyik nagyszerű eszköze a gráci osztrák Ion Audio-nak a DAC-ja és az internetes lejátszója. Andrejsik Tibor vagyok, szeretettel üdvözlöm Önöket itt a Andrejsik Kft. A Vinyl Center kiállítói standján, illetve területén, ahol a kedves érdeklődők hanglemezeket találnak, a régi hagyományos fekete korongokat, amik itt megjelennek, ezek úgynevezett redprint, újra kiadott kiadványok, az eredeti mesterszalagról készült felvételek. Gyakorlatilag azt tudom mondani, hogy most már a világ minden tájáról, de a legfontosabb kiadóktól mindent megtalálnak. És itt az ezévi 2003-as Hi-Fi Show-n talán a Vinyl Center megpróbált egy gazdag repertoárt bemutatni, illetve bemutatni a mai világhoz igazodva ezeknek a lemezeknek a műsorából azt, ami elérhető, illetve a streaming segítségével belehallgatható, tehát senki nem vehet, illetve vett, kapott zsákba macskát, hanem nagyon értékes és érdekes felvételeket kapott. Mi magunk nagykereskedők vagyunk, de bárkit kiszolgálunk, és nagyon gazdag repertoárral jelentkezünk, illetve mutatkozunk a nagyérdemű vásárlóközönség előtt. Sziasztok, mi vagyunk a Time Audio, és hoztunk nektek egy különleges megjelenésű hangfalpárt, amit Zoli szeretne bemutatni. Próbáltunk egy teljesen egyedi hangulatot elhozni a showra, azért, hogy bebizonyítsuk, hogy egy kiállítás nem csak arról szól, hogy kiállítunk ki egy hangsugárzót. A hangfalnak a formatervét körülbelül 3 éve álmodtuk meg, és azóta dolgozunk a kidolgozáson. Egy 3 utas passzív rendszert hoztunk el nektek, amivel szeretnénk egy teljesen steril, hosszan hallgatható, élvezhető hangzást nyújtani.